hídben, amelyet te ajándékoztál. Mi szeretnénk tovább épülni, szeretnénk a közben járó imádsággal is még többet megtudni és gyakorolni. És szeretnénk, Urunk, ebben a közben járó imádságban felismerni a Te akaratodat. Úgy imádkozna, hogyan az neked kedves. Felismerni azt, amikor szólnunk kell, és felismerni azt, amikor hallgatnunk kell. Légy kegyelmes hozzánk, és taníts bennünket most is a Te lelked által, a Te igéd megértésére. Segíts annak befogadásában és megtartásában. Ámen. Amen. A közben járó imádságnál most egy olyan következik, ami egy prófétának és Istennek a beszélgetése, mégpedig Jeremiás próféta könyvének a 14. részéből, a 11. verstől olvasom az igét. Ezt mondta nekem az Úr: ne imádkozz ennek a népnek a javáért. A böjtölnek nem hallgatok esdeklésükre. Ha égő áldozatot vagy étel áldozatot mutatnak be, azok sem lesznek kedvesek előtt. Sőt, fegyverrel, éhínséggel és dögvésszel írtam ki őket. Én így szóltam: ó, Uram, Uram! Hiszen a próféták ezt mondogatják nekik: fegyvert nem láttok, éhínség nem tör rátok, sőt, igazi békességet adok nektek ezen a helyen. De az Úr ezt felelte nekem: hazugságot profétálnak a próféták az én nevemben. Nem küldtem őket, nem adtam parancsot nekik, nem is szóltam hozzájuk. Hazug látomást, hiávaló jóslatot és maguk oholta családságot profétálnak nekik. Azért így szól az Úr ezekről a prófétákról: az én nevemben profétálnak, pedig én nem küldtem őket. Mégis ezt mondogatják, nem lesz ebben az országban fegyver és éhínség. De majd ezeknek a prófétáknak fegyver és éhínség miatt lesz végük. Az a nép pedig, amelynek profétálnak, ott hever majd Jeruzsálem utcáin az éhínség és a fegyver miatt. És nem lesz, aki eltemesse őket és feleségüket, fiaikat és leányaikat. Így zúdítom vissza rájuk saját gonoszságukat. Mondd el nekik ezt az igét: szememből éjjel-nappal hullanak a könnyek, nem apadnak el. Mert súlyos sebet kapott népem szűz leánya, igen fájdalmas csapást. Ha kimegyek a mezőre, fegyverrel megölteket látok. Ha bemegyek a városba, éhínségtől szenvedőket. A próféták és a papok pedig olyan ország felé kelnek útra, amelyet nem ismernek. Ennyire megvetetted Júdát, szívből megutáltad Siont. Miért sújtottál bennünket gyógyíthatatlan csapással? Békességre vártunk, de nem jött semmi jó, és a gyógyulás idejére, de csak rettegünk. Elismerjük, Uram, gonoszságunkat, atyáink bűnét is. Vétkeztünk ellened. Ha te nevedért kérünk, ne utálj meg minket. Ne engedd, hogy meggyalázzák dicső trónodat. Gondolj ránk, ne bontsd fel a velünk kötött szövetséget. Tudnak-e esőt adni a népek bálványai? Vagy az ég adja-e az ápol esőket? Nem, hanem te, Urunk, Istenünk, benned reménykedünk, hiszen te alkottad mind ezeket. És a 15. fejezetből is egy néhány verset olvasok. De az Úr ezt mondta nekem: ha maga Mózes és Sámuel állna is elém, akkor sem esne meg a szívem ezen a népen. Kergesd el őket, menjenek előlem. Ha pedig megkérdezik tőled, hogy hová menjenek, ezt válaszold nekik: így szól az Úr. Aki halált érdemel a halálba, aki fegyvert a fegyver elé, aki éhínséget az éhínségre, és aki fogságot az a fogságba. Mert 4 csapással büntetem meg őket, így szól az Úr. Most már nem olvasom tovább a részleteket, de ez egy olyan közben járó imádság, amelyik tulajdonképpen egy harc. A próféta részéről egy harc azokért az emberekért, akik között él. Nem ő az egyetlen, nem Jeremiás az egyetlen, aki úgymond harcolt Istennel egy népért. Éppen a délelőtt folyamán Mózesről, vagyis nem is a délelőtt, a délután folyamán Mózesről hallottuk, akiről azt mondta az írás, hogy
hogy ő volt a legalázatosabb ember a földön. És Mózesről is tudjuk azt, hogy amikor Isten megharagszik a népre, hiszen leküldi Mózest a Hóreb-hegyről, menj le és nézd meg, hogy mit csinálnak. Ezek már is elhagytak engemet. Hát aranyból készítettek maguknak szobrot, azt imádják pogány módon. Most csak röviden összefoglaltam. És Mózes lemegy, mérgében tudjuk, hogy a kőtáblákat is összetöri, mert erre ő se számított. Lévi fiai oda gyülekeznek hozzá, átmennek meg vissza a táboron, és 3000 ember meghal a kardjuktól, akik nem tudtak elmenekülni Lévi fiai elől, és azzal szentelték fel magukat Istennek, mert Lévi törzse nem vett részt a bálványimádásban. És Mózes, amikor Istennel tovább beszélget, akkor Isten annyira megbántódik, hogy azt mondja Mózesnek, hogy én eltörlöm ezt a népet. Hát kemény nyakú nép ez. Téged teszlek nagy néppé. Isten ígérete megáll, Mózes és Ábrahám utóda, de Mózestől akkor egy újat akar kezdeni Isten. És azt mondja, hogy te leszel ősatja annak a népnek, akik tőled származnak. Ott vannak már Gérsom és Merári, Mózesnek a fiai, őket fogja az Úristen nagy népé tenni, és hogy Istennek mennyire nem probléma, hogy ott van Cippóra, Midián papjának a leánya. Isten elfogadta. És Cippóra elfogadta Mózest. És tudjuk azt, hogy ő az, aki körülmetéli majd a gyermekét, amikor az Úr rájuk ront az úton, és tudja, hogy miért, mert ő elutasította az Isten szövetségét. És utána, amikor körülmetéli a gyermeket, akkor az Úr békén hagyja őket. De döntött. És nem csak formálisan döntött, hanem valóban az Isten népe körében akar élni, akkor is, hogyha Mózest emiatt bántják. Tehát Isten elhatározza, hogy egy új népet fog teremteni Mózestől. És Mózes azt kéri az Úristentől, hogy Uram, ne tedd ezt, könyörülj meg azon a népen, hiszen tudod, hogy milyen kemény nyakú nép ez, de nem mondják azt a pogányok, hogy kivezette őket Egyiptomból, de a pusztában már nem tudta megtartani. És a hitetlen ember az tényleg mindig félreértelmezi Isten cselekedeteit, Isten igazságára egyáltalán nem nyitott, és Isten igazságának a meglátása helyett még azt mondaná vádként az Istenre, hogy tehetetlen. Ami megint csak hazugság. De Isten hallgat Mózesre, és azt mondja, hogy meg is kérdezi Mózestől, amikor Mózes azt kéri, hogy maradjon velük az Úr, azt kérdi Isten tőle, hogy megnyugtat téged, ha az orcám megy veletek? És azt mondja Mózes, ha nem jön velünk a te orcád, akkor ne is vigyél tovább minket. Miből ismernénk meg jó indulatodat, ha nem abból, hogy velünk jössz? Ez különböztet meg minket minden más néptől a föld színén, hogy te velünk jössz. És minket is ez különböztet meg, amit Jézus ígér, veletek vagyok minden napon, a világ végezetéig. És akkor eljutunk Jeremiáshoz, egy kicsinke kerülővel, és érdemes most a 15. részre koncentrálnunk, amiben azt mondja Isten Jeremiásnak, és el tudjuk képzelni, hogy mekkora keserűség van az Úristenben, mert meg lehet keseríteni Istent. Amikor azt az őstörténetek között azt olvassuk, hogy megbánta az Úr, hogy embert teremtett a földre. Mert az ember szívének a gondolata szüntelenül csak gonosz, ifjúságától fogva. És akkor eltörli, Noéval pedig egy új emberiséget teremt Noétól. Tehát Isten ezt bármikor megteheti. De itt, amikor Jeremiás beszél az Úristennel, hogy milyen züllöttség és micsoda elszakadás volt az Istentől, azt mondja Isten, hogy ha maga Mózes és Sámuel állna is elém, járnának közben. A legalázatosabb az a Mózes, akivel már egyszer Isten hallgatott és nem törölte el a népet, hanem megtartotta, hordozta őket. Kiment közülük, a táboron kívül kellett a Szent Sátrat felállítani, de Isten ott volt. Ha valakinek dolga volt az Úristennel, annak is ki kellett menni a táboron kívülre, a kijelentés sátrához. Itt pedig ugye azt mondja Isten, hogy ha Mózes és Sámuelről tudjuk, hogy őt az Istentől kérte az édesanyja, tudjuk, hogy már kiskorában megszólította, nem is tudta, hogy ki hívja. Éli főpap mondja neki, hogy hát barátom, lehet, hogy az Úr szólít téged. Ha megint hallod, akkor mondd azt, hogy szólj Uram, mert hallja a te szolgád.
Megtanítja a gyereket, hogy hogyan beszéljen Istennel. És Sámuel egész életén keresztül olyan élő kapcsolatban van az Úristennel, mint senki abban az időszakban. És azt mondja Isten, ezt a két prófétát emeli ki, ha maga Mózes és Sámuel együtt állnának elé, akkor sem esne meg a szívem ezen a népen. Nagyon súlyos mondatok. Megkérdezhetnénk, hogy van értelme a közbenjárásnak? Megkérdezhetnénk, hogy hát vajon Jézus akkor, amikor tapasztalja, hogy, és megsíratja Jeruzsálemet, hogy Jeruzsálem, Jeruzsálem, aki megölöd a prófétákat, és idéztem már a továbbiakat, hogy hányszor akarta egybegyűjteni őket. Jézus nem jár közben. Az egész városnak a pusztulásáért nem. És mondok még egy ilyen közben járó imádságot, csak érintem, ami nem ilyen intellektuális, mint amit mi magunk is gyakorlunk, hanem ilyen szemtől szembeni. Ábrahámhoz érkezik 3 vendég. És gyorsan a szopós bárányt levágják, süti a lepényeket vagy pogácsákat, mindegy, hogy hogyan nevezzük le a termékeket sára, megvendégeli őket, és 2 angyal elmegy Sodomába. Utána azt olvassuk, hogy Ábrahám pedig ott állt az Úr előtt. Ő volt a 3. És ismerjük a történetet, hogy azt mondja az Úr, hogy eltitkoljam Ábrahám elől, hogy mit készülök cselekedni. Elmondom neki. És elmondja Ábrahámnak, hogy azért jöttem, azért szálltam le, mert Sodoma kiáltása feljutott az égbe. És ugye egymást is besározták Isten előtt, és Isten is olyan imádságokat hall, vagy olyan kiáltásokat, hogy hát, na, ezt már ő is megnézi. Leszáll és megnézi. És azt mondja, hogy elpusztítom ezeket a városokat. És akkor Ábrahám, tudjuk, hogy elkezd alkudozni, és hát jól értette a dolgát, mert onnan kezdi, hogy de Uram, ha van 50 igaz, elpusztítod az igazat és a bűnössel együtt. Rossz a kérdés is, de azt mondja Isten, hogy ha van 50 igaz, akkor azért az 50 igazért az egésznek megkegyelmezek. Ilyen az Isten. Ha van 50 igaz, mindenki kegyelmet kap. Időt kapnak. Megtérésre való időt. Füle Lajosnak van ez a verse a megtérésre való időről, hogy megtérésre való időt Isten kinek megáll, Sodomának, vagy Ninivének 40 napot, Sodomának 1 éjszakát. De nem lehet megtérni már, ha egyszer az idő lejár. És ezt komolyan kell venni Jeruzsálemnek is, Sodomának is, Ninivének is, mindegyiknek. A 3-ból az egyik megtért, ugye Ninive. Megtért Jónás prédikálására. Pedig, hogy mondjam, nem egy aranyszájú Szent János volt Jónás, mert nagyon egyszerű prédikációt mondott, de a lényeg benne volt. Azt a lényeget kellett megragadni niniveieknek. Még 40 nap, és elpusztul Ninive. Szerintem azok kikerekedett szemmel néznek rá, hogy hát ránézésre se közülünk való, hát ez ugye Jáhvénak, a zsidók istenének a prófétája, ez idejön és ezt mondja nekünk. Hát vagy van benne valami abban, amit mond, vagy pedig hagyjuk békén, mert van neki épp elég baja. Ugye baj van a toronyban. Valószínűleg így gondolkoztak, és akkor, amikor hallják Jónásnak az odavetődését, hogy egy nagy hal kiköpte, mert ő volt az első, aki tengeralattjáróval utazott, és látják a niniveiek, hogy ez az ember bejön, és ennyit prédikál. És megtérnek. Mert a lényeget fogták meg. Nem kell 1000-szer elmondani nekik, egy napi járóföld. Nem tudom hányszor mondta el Jónás, elmondta. De nem lehetett megtérni már Jeruzsálemnek, se Sodomának, se ha egyszer az idő lejár. És akkor Ábrahám lemegy 50-ről 45-re, de ha 5 híja van annak 40-re, de ha még 10 híja van, akkor 30, 20, és végül 10-nél áll meg. Isten pedig enged. És azt mondja, ha van 10 igaz, akkor mindenkinek megkegyelmezek. És hogy milyen az Istennek a kegyelme a közbenjárásnak a hatására, Ábrahám nem mert szerintem már tovább menni, valahogy úgy volt, hogy
Hát uram, a két városban csak akadt 10 ember. Ott van Lótné, van 2 lányuk, 2 vejük, az már 6. 4 ember, hát már csak-csak. Lehet, hogy ezek a gondolatok voltak benne, nem tudom, de 10-nél megállt. Viszont ami Istennek a magatartásához hozzátartozik, hogyha lett volna 10, mindent megkegyelmez. Kaptak volna időt. Sokszor ez a világ, ha gonosz is, ugye hogy tűrheti Isten? Úgy, hogy kegyelmi időt kapott mindenki, még a gonosz ember is. Ez a válasz rá, mert ez az Isten magatartása. És amikor kiderül, hogy nincsen 10, akkor a 2 angyal azt mondja Lótnak, te befogadtál minket, történt, ami történt, mi is cselekedtünk, amit cselekedtünk, de most itt van az idő, indulni kéne, mert a büntetés az megérkezik. És Lótot, meg Lótnét, meg a 2 lányt, azt kivezetik az angyalok, és menjetek, hátra se nézzetek. Ez a parancs, 4 ember. Még ha 5-öt mondott volna Ábrahám, akkor se lett volna sok esélye. A vőknek pedig úgy tűnt, amikor Lót elmondja, hogy emberek, itt baj van, hát itt Isten ítélni fog. Ők meg azt gondolták, hogy viccel. De Isten nem viccel. És itt is, amikor ezt a súlyos mondatot mondja, hogy ha Mózes és Sámuel állna elém, akkor sem esne meg a szívem ezen a népen. Lehet, hogy elbizonytalanodunk, hogy hát hol vagyok én Sámuelhez, meg Mózeshez, meg a kettőhöz együtt. Meg ki vagyok én, hogy most én közben járjak. Tehát testvéreim, mi sem megyünk biztosra. Isten nem azt ígéri, hogy minden közbenjárást teljesít. Nem ezt ígéri. Meg kell ismernünk magát Istent. És itt ebben a történetben úgy ismerjük meg Istent, mint a haragvó Isten, aki megharagudott a népére, mert engedetlenek iránta. Isten haragjának is mindig megvan az oka. Engedetlenek iránta. És 3 súlyos dolgot mond az Úr a népére, amikor azt mondja a prófétának, hogy ne imádkozzon ennek a népnek a javáért. Ne imádkozz a javáért. Teljesen fölösleges. Ezt mondja Jeremiásnak. Aztán nem hallgat esdeklésükre, még ha a nép esdekel is Istenhez, nem fogja érdekelni. És a harmadik pedig, hogy áldozataik sem lesznek kedvesek előtte. Ezt is elmondja Isten. Tehetnek bármit, most már túl vannak azon a határon. Az a Jeruzsálem is eljutott, és az a Júdea is eljutott arra a pontra, ahova a Jézus korabeli Jeruzsálem és Izrael országa, hogy most már elvétetik tőle, nem ismertet fel meglátogatásod idejét. Mert Isten meglátogat. De ha nem ismerjük fel a meglátogatás idejét, akkor annak a következménye érkezik el. Jeremiás elmondja az Úrnak, a nép prófétáinak a szavait. És ezzel kifejezi Jeremiás azt, hogy ő mennyire odafigyel az Úr kijelentésére, mert várja Isten válaszát. Van, amikor nekünk is ellenünk mondanak. Mi elmondjuk, hogy mit mond az Isten, elmondjuk, hogy milyen az Isten, és akkor volt olyan, aki azt mondta, mert magára ismert, hogy hát ilyen cselekedetek után nem igazán lehet azt várni, hogy majd Isten ennye-bennye nélkül is eltekint mindentől. Hanem azt mondja, hát csak nem tesz ilyet velünk az Úr. Csak nem büntet meg. Mert hát ő a jó Isten. Egyébként a 7. hittankönyvben a Föld utolsó 7 napja címmel van egy lecke, amiben benne van az, hogy az ember egy szép napon eldöntötte, hogy okos lesz, bölcs és, vagy nem bölcs, hanem hogy okos lesz és minden más. És akkor jön egymás, Jörg Zink írta azt hiszem ezt a leírást, ahogyan az ember a világ utolsó, vagy a Föld utolsó 7 napjáról gondoskodik, és a végén pedig az volt, hogy az emberiségnek a szelleme lebegett a szétbombázott föld fölött, és a pokolban pedig hát ezen nevettek, hogy
hogy az ember úgy döntött, hogy kezébe veszi a sorsát. Hát adja az Úristen, hogy nagyon messze legyünk ettől a képtől, hogy ez megvalósuljon, még akkor is, hogyha mindenféléket írkálnak a hírforrások manapság. Hogy a FBA, vagy FAB, az irányított bombával kapcsolatosan, amiről tegnap beszélgettünk itt egy asztaltársaságnál. Hát adja meg az Úristen, hogy ettől messze legyünk. Nem mondta azt, hogy ne imádkozzunk érte, hanem nyugodtan imádkozzunk csak a végességért. De el lehet jutni ilyen pontra, ahol az Úristen azt mondja, hogy na most már a türelme elfogyott. Tudnunk kell, hogy Istennek nem a türelme örök. Istennek nem a türelme örök. A türelme az elfogy. A szeretete örök. És amikor Isten türelme elfogyott Sodoma iránt, az Isten szeretete megmaradt Lót és a családja iránt, meg Ábrahám iránt és mások iránt. Amikor az Isten türelme elfogy egy ember, egy közösség bármi iránt, az Isten szeretete nem fogy el. És amikor az Isten türelme elfogyott, és azt mondja, beteljesül most amit elmondott Salamon a templom szentelési imádságban, hogy akkor elviszi őket fogságba, akkor elviszi őket fogságba. De az Isten szeretete nem fogyott el, és ott van az ígéret, hogy a maradék megtér. És Isten ezen munkálkodik. Az Úr válasza a prófétának, akkor, amikor elmondja Jeremiás, hogy ő mennyire odafigyel az Úr kijelentésére, mert várja Isten válaszát, de ugye a városban lévő próféták pont az ellenkezőjét mondják, és hogyha népszavazás döntött volna, akkor Jeremiás valahol az utolsó hely után lett volna, míg az összes többi próféta magasan elővégez. De nem az Istennél. Az embernél igen, a démosznál, a népnél igen, de nem az Istennél. Istennél viszont Jeremiás az első. Ugyanis Isten, amikor válaszol a prófétának, akkor épp az ellenkezőjét mondja el annak, amit az országban hallani a hamis prófétától, akik a nép fülének a viszketése szerint prófétáltak. Nem lesz fegyver, nem lesz éhínség. Ezt várta a nép, és ezt prófétálták a hamis próféták. De Isten különösen is érzékeny arra, hogy mit prófétálnak az ő nevében. Egyikünk sem szereti, hogyha ránk hivatkoznak, és olyat mondanak, amit mi nem mondtunk. Lehet, hogy ő szerette volna, hogyha mondtuk volna. Az is lehet, hogy nyakatekerten valahogy belevitte a saját gondolatát abba, amit mondtunk. Adott eset ugye Jézusnak a szavai, amit már ismerünk, hogy romboljátok le ezt a templomot, és jönnek a hamis tanúk, akik azt mondják, hogy azt mondta, hogy lerombolja a templomot. Jézus nem azt mondta. De a hamis tanúk azt állítják. Isten viszont erre nagyon is érzékeny, mert ő sem szereti, hogyha az ő nevében olyat hirdetnek, amit ő nem mondott. Erre különösen is érzékeny. És ezért is hirdet meg olyan kemény ítéletet. És a hamis általa meg nem bízott prófétáknak éppen azt kell majd elszenvedniük, amit tagadnak. A fegyvert és az éhínséget. Aki fegyverre méltó, az megy a fegyverre, és így tovább. Ez az Isten ítélete. És a népre is, amelyik ezeknek a prófétáknak hitt, ugyanaz az ítélet vár, mert inkább hallgattak a hamis prófétákra, mint arra, akit az Úr küldött oda. És ez arról ismerszik meg, hogy melyik az igazi próféta, hogy amit mond, az beteljesedik. Nem biztos, hogy azonnal. Jeremiásnak évtizedek kellettek, hogy beteljesedjék, amit mondott, mert először Isten csak annyit mond, hogy majd északról jön az az ellenség, aztán megnevezi Babilóniát, és megnevezi Nebukadnetszár királyt, és azt is elmondja, hogy felállítja majd a trónját Jeruzsálemmel szemben, megostromolja és elfoglalja a várost. Tehát mindezt, amit Isten elmond, az irgalmas Isten mindezt nagy fájdalmak között cselekszi meg, és nem érzéketlenül. Amit elmond az Úristen Jeremiásnak, azt mondja, mondd el nekik ezt az igét. Szememből éjjel-nappal hullanak a könnyek, nem apadnak el.
ez beteljesedik Jézusnál. Megsíratja Jeruzsálemet. Szó szerint. Megsíratja. Szememből hullanak a könnyek. Nem apadnak el. És pár száz év múlva, ugye Jeremiás és Jézus között mintegy bő 500 év van, megtörténik ugyanez még egyszer. Jézus maga sír, mint ember, mint Isten ember. Mert ögybe akarta gyűjteni őket, de ők nem akarták, hanem megölték a profétákat, és ezzel az indulattal éltek tovább. És amikor Isten mindezeket cselekszi, akkor nagy fájdalmak és könnyek között cselekszi meg. Hát jobb az, hogyha az ember könnyezik, és nem az Isten könnyezik. Ha Isten könnyezik, akkor az már nekünk régen rossz. Viszont láthatjuk Jeremiásnak azt a magatartását, ami bennünket, ugye Mózes is erre magatartásával erre biztat, és Jeremiásnál is láthatjuk ezt a magatartást, hogy elmondja neki Isten, hogy ne tedd. De Jeremiás azonosul a népével, és elviseli azt, amit el kell viselni. Ha ciszternába dobják, oda dobják, ha száraz kenyéren sínlődik, akkor száraz kenyéren sínlődik, mert kiveszik a ciszternából, de ugye máshol őrzik, és amíg van kenyér a városban, addig adnak is neki belőle minden nap. Elszenvedi, amit el kell szenvedni. És Jeremiás mégis közben jár a népért Istennél, és bűnbánatot tart. Bűnbánatot tart, nem haragszik, hanem elmondja Istennek, hogy elismerjük, Uram, gonoszságunkat, atyáink bűnét is. Tehát először a miénket, és atyáinkét is. Van, amikor nemzedékről nemzedékre öröklődik. És azt mondja az Úristen ugye a parancsolatban, megbüntetem az atyák vétkiért a fiakat harmad és negyed íziglen, akik engem gyűlölnek. Tehát ha ez a gyűlölet harmad negyed íziglen megvan, ott az Isten türelme véget ér, és jön a büntetés. És utána a szeretetéről meg az irgalmáról beszél, hogy irgalmas vagyok 1000 íziglen azokhoz, akik engem szeretnek, és megtartják parancsolatomat. Dávidért nagyon sokkal később is, a sokadik nemzedéknél is Isten azt mondja, hogy megérdemli a büntetést, de Dávidért nem cselekszem meg. Hanem Dávidért még kaptok kegyelmi időt, még van türelem. Jeremiás azt mondja, elismerjük, Uram, gonoszságunkat, atyáink bűnést is, vétkeztünk ellened. A bűnbánat és a közben járó imádság is összekapcsolódik Jeremiásnál, ami tegnap majd ma volt a témánk. És amire hivatkozik Jeremiás, mert nincs jobb. Mi másra hivatkozna? Azt mondja, a te nevedért kérünk, ne utálj meg minket. Ne engedd, hogy meggyalázzák dicső trónodat. Ugyanaz a gondolkodás jelenik meg Jeremiásnál, mint Mózesnél, hogy Uram, hát ne tedd, hogy elpusztítasz minket, ne mondják már a gonoszok azt, hogy nincs hatalmad megtartani a népet a pusztában. És Jeremiás is ezt mondja, hogy a te nevedért kérünk, hogy ne utálj meg minket. Nem tudunk magunkra hivatkozni, csak rá. Amikor mi azt mondjuk, hogy Jézusért kérünk, hogy könyörülj meg rajtunk, akkor nem a magunk érdemét toljuk oda, hogy Uram, én jó vagyok, hanem az Úr Jézus érdemét, hogy Uram, ő jó. Ő érte, cselekedj. A te nevedért kérünk, hogy ne utálj meg minket, ne engedd, hogy meggyalázzák dicső trónodat. Gondolj ránk, ne bontsd fel a velünk kötött szövetséget. Ezt kéri Jeremiás, ne bontsd fel a velünk kötött szövetséget. Az Isten szövetsége, azt tudjuk, hogy milyen. Dávid király mondja azt az utolsó szavaiban, hogy örök szövetséget szerzett velem. Benne elrendezett és biztosított mindent. Minden javam, minden örömem belőle sarjad. Ezt mondja az Isten szövetségéről. És ha Dávid, aki Jézus kora előtt élt 1000 évvel, akkor hogy de ezt mondja, akkor mi, akik Jézus kora után élünk 2000 évvel, hogy ne mondhatnánk el, hogy örök szövetséget szerzett velem. A Krisztus a szövetség alapokmánya, a kegyelemnek az alapokmánya.
benne, a Krisztusban elrendezett és biztosított mindent. Pál mondja az efézusiaknak, hogy kiválasztott minket ő benne, a világ teremtetése előtt, hogy szentek és fethetetlenek legyünk előtte szeretetben. Isten döntött, hogy az élet a fiúban van, a fiú Istenben van. János leírja az evangéliumban, hogy kezdetben volt az ige Istennél volt, Isten volt az ige, majd folytatja ugye a későbbiekben, az ige testé lett és közöttünk lakott, és láttuk az ő dicsőségét, mint az Atya egyszülöttjének dicsőségét, aki teljes volt kegyelemmel és igazsággal. Benne élet volt, és az élet volt az emberek világossága, és viszi tovább a logikai fonalat, hogy a világosság a sötétségben félik, és így tovább. De erről beszél, mert Isten ezt eldöntött, hogy élet a fiú Istenben van. És aki a fiú, azé az élet. Akiben nincs meg az Isten fia, az élet sincs meg abban. Jeremiás tehát erre hivatkozik magára, Istenre, és azt mondja, hogy a te nevedért kérünk. És ne bontsd fel velünk kötött szövetségedet. Az örök szövetségre vágyik Jeremiás is. És ezt az örök szövetséget mi a Krisztusban megkaptuk. Ő benne kötött velünk is örök szövetséget az Isten. Ő benne elrendezett és biztosított mindent. Felteszi, talán egy kicsit gyermetegnek tűnnek ezek a kérdések, de higgyük el, hogy abban a nagy nyomorúságban, amikor Nebukadnecár körülzárta Jeruzsálemet, aki kiment a mező halt meg, aki benn maradt az éhségtől halt meg, a mezőn lévők a fegyvertől. Nem az eső, meg nem a bőtermés az első gondolata Jeremiásnak. De ezt mondja, tudnak-e esőt adni a népek bálványai? Itt Jeremiás összehasonlítja az élő Isten bármi mással, amit az emberek kitalálnak. És felteszi a költői kérdést, hogy tudnak-e esőt adni. Hát Illés idejében tudott a Baál meg az Asera esőt adni? Nem. Tüzet se, de esőt se. És ki az, aki tüzet is adott, meg esőt is adott? Illés istene. Mikor mi kellett? Mikor mit akart adni az Isten? Ha Illés halkan imádkozik, Isten tűzzel felel az égből. Ha Illés tovább imádkozik és elküldi a szolgát, hogy nézz a tenger felé, hát azt mondja, látok ott valami felhő, mint egy gyermeknek a tenyere. Mindenki megnézheti a maga tenyerét, meg jusson eszébe, ha beletette az unokája vagy a gyermeke azt a kicsi tenyerét, hogy akkor egy gyermek tenyere. De Illésnek ez már elég, mert Isten tud esőt adni. És felteszi a másik kérdést is, Jeremiás, vagy az ég adja-e az áporesőket? Vannak, akik azt mondják, hogy jó, hát persze, az égből esik az eső. Hát amikor esik, akkor esik. Ilyen nagyon egyszerűen megfogalmazzák. Mint az egyszeri plébános, aki megtalálta az apátságnak az alapkövét, és felteszi neki ugye Mátyás királynak az udvari bolondja a kérdést, hogy na hát hol kell fel a nap? És akkor hát a kertek alatt, ugye mondja az egyszerű plébános. Míg a kántor, amikor megjelenik a királynál, akkor mondja, hogy néked bolond Budán, nékem meg Cinkotán. Ugye a cinkotai kántor esetében. Tehát ott van ez az egyszerű kérdés is, hogy vagy az ég adja-e az áporesőket. És a nap nem a kertek alatt kell fel, hanem az Isten törvényének engedelmeskedve, aki az eget is megszilárdította, és nekünk is adta ezt a naprendszert, ahol élhetünk, meg ezt a bolygót, a földet, amelyen az életet adta az Isten. Megválaszolja Jeremiás, azt mondja nem, hanem te, Urunk, Istenünk, benned reménykedünk, hiszen te alkottad mindezeket. Jeremiás meghallotta már az Isten ítéletét. Van, amikor már nem tudunk mind változtatni, mert igazzá lesz az, amit Füle Lajos a versben kifejezett, hogy nem lehet megtérni már, ha egyszer az idő lejár. Vannak visszafordíthatatlan betegségek is, amelyekért hiába, nagyon idézőjelben mondom a hiába, hogy hiába imádkozik az Isten, mert neki semmi nem lehetetlen. De tudjuk azt, hogy mindennek megvan a maga következménye. Mindennek megvan a következménye. Nem Isten kell okolni érte, hanem meg kell látni azt, amit Jeremiás is meglátott és bűnbánatot gyakorolt, és elmondta a nép nevében is, hogy
Elismerjük, Uram, gonoszságunkat, atyáink bűnét is. Nehémiásnál szintén lehet ilyen imádságot olvasni, Esdrásnál is megvan ez az imádság, Dániel profétánál is megvan ez az imádság, amelyben a bűnvalló imádság ott van, és ott van a közbenjárás is. És ott van az is, amikor nem csupán az imádságban jár közben éppen Nehémiás, hanem Istennél, Jeruzsálemért, a templomért, a népért, az Isten népéért jár közben, és azt mondja, hogy én kész vagyok oda is elmenni. És add meg, hogy amikor bemegyek a királyhoz, akkor legyen hozzám irgalmas, jóindulatú az az ember. Mondja Nehémiás, abban az időben, amikor azokat a királyokat szinte istenként tisztelték, mint Nebukadneccárt is, vagy Belsatszárt, vagy az összes többit. Bizony a közbenjárásnak most az ima formájában került elénk, de van ennek a megvalósuló része, amikor meg is tesszük azt, amit az Isten akar, hogy megcselekedjünk. Így tett Mózes is, így tett Sámuel is, így tett Jeremiás is, és így tett maga az Úr Jézus Krisztus is. Imádságban és cselekedetben egyaránt. Úgyhogy a közbenjárásunkat jellemezze mind a kettő, ami a reformációnak is az egyik jelmondata, imádkozva és dolgozva, orandó et laborandó, vagy órát labora, imádkozz és dolgozz. És egyetlen dolgot szeretnék még elmondani, nem baj, hogy most a végére hagytam, hogy van nekünk egy olyan tanításunk a reformáció óta, hogy szól a szkriptúra, azt jelenti, hogy egyedül a Szentírás. Hitünk és életünk egyedüli zsinórmértéke. Itt az egyedüli van a hangsúly, a szólán. Egyedüli zsinórmértéke a Szentírás. Mindegy, hogy ki mit mond, mindegy, hogy hányan mondják, mindegy, hogy szavazásnál mi lenne a többség, mert maga az Úristen mondja, és Jeremiáson keresztül rengeteg tanítást ad. Kettőt mondok még el, bocsánat ebből. Az egyik, hogy ne tarts a rosszat akaró többséggel, ez már a mózesi törvényekben is megjelenik. A másik pedig az, amit szintén Isten fogalmaz meg, és azt mondja a profétának, hogy veszedelmet hozok rájuk, saját gondolataik gyümölcsét. Saját gondolataik gyümölcsét. És van, amikor Isten ezeket a gondolatokat hagyja, hogy beérjenek. Mert ragaszkodik hozzá a bűnös ember. És ha beérik, akkor meg fogja tapasztalni, hogy mit terem. Bojtoljáról nem szednek fügét. És hogy mit ér az, amihez az Isten szavával ellentétben ragaszkodott. De ez ne vegye a kedvünket a közbenjárástól, csak legyünk józanok a közbenjárásban is. Mert Isten nem azt ígéri, hogy minden közbenjárás teljesít, hanem azt ígéri, hogy van egy közbenjárónk, aki szüntelen könyörgésével közben jár életünk. Ez a közbenjáró Jézus Krisztus. Imádkozzunk, dolgozzunk, és minden mást bízunk magára mindenható Istenre, aki mindeneken uralkodik. Ámen. Imádkozzunk. Megköszönjük neked, Urunk Istenünk, azt a nagy türelmet, amivel hordozol bennünket, és még inkább megköszönjük azt a nagy szeretetet, amely örök, amely megmarad. Hálát adunk neked azért, hogy ha a türelmed elfogy is, a szereteted akkor is igaz, és akkor is megmarad. Köszönjük az ígéretet arra is, hogy a maradék megtér. Ha keresztül kellett mennie népednek, azon az ítéleten, amelyet meghirdettél és amelyet foganatosítottál, tudjuk, hogy nem elpusztítani akartad, hanem megtéríteni. Megmutattad szentségedet, igazságodat, hatalmadat, szeretetedet és hűségedet, és a te újjáteremtő erődet. Köszönjük, hogy a Krisztusban mi magunk is egy új élet lehetőségét kaptuk. Köszönjük, hogy tudjuk, igaz a te szabad, hogy aki Krisztusban van, új teremtés az. Hadd legyünk hát mi ő benne, és ő pedig mi bennünk. Hadd ismerjük meg az ő gondolatait, és az ő gondolatai legyenek a mi gondolatainká. Köszönjük, hogy meghallgattál bennünket.
tégy bennünket másokért közbenjáróvá, és mindig hálásan köszönjük meg neked azt, Úr Jézus Krisztus, hogy te vagy, ami egyetlen közbenjárunk, Isten és mi közöttünk. Legyen áldott érte a te neved. Ámen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kegyelmünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Ámen. Van-e hirdetni való esetleg, Zoli? Nincs. Hát annyi van, hogy holnap ugye a program szerint menjünk tovább, de holnap már elválnak útjaink, úgyhogy ebéd után kimegy a maga dolgára. Az lenne a kérés, hogy a szobákba az ágyakat igazítsuk meg. Ez egy fontos, jó? Ha valaki ezt megteszi, akkor nagyon sokat segített, jó? Hát a katonaságnál, ezt úgy értem, nem Húzzuk le az ágyneműt, nem? Hát csak is úgy. ágyneműt lehúzni, aki kapott, azt oda teszi. Igen. Aki nagyobb rendbe hagyja a szobát, mint amiben átvette, az dicséret. Hát az piros pont mindenki. És a szemetesből a szemetet a nagy szemetesbe tegyük bele, ennyi, amit kérjük, más nem. Jó? De erre legyen időnk, jó, menettökbe. És hát más nincs. Reggel 8 óra, és mi már itt kitartunk együtt. Ebéd 1 óra, körül 3-4 minél előbb megpörgetjük azért, amennyire lehet, de akkor lesz ebéd, jó? Igen. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Esti éneket énekelünk, vagy még van esetleg olyan, aki